se ország várva vár. Nézz körül és társd a szár, jöjj és lásd csodát, mintha álmodnál, ott ül ágyodnál, te se könnyűnek népek, torka társaság. Fönt, hol minden kék, s a földen összeír az ég, a titkok kapuját, gyere, lépd most bátran át, mintha álmodnál, ott ül ágyodnál, ne se könnyűnek népek, torka társaság, mintha álmodnál. Grimm legszebb meséi. Galambegy. Nem messze a falutól élt egy szörnyűséges boszorkány. Az övé volt a ház körül elterülő hatalmas, termékeny salátaföld. A galambegy beére. Csodálatos saláta lesz belőle. Galambegy salátára vágyom. Galambegy salátát akarok. Hogy? Mit mondtál? Galambegy salátára vágyom. Ezt meg hogy értsem? Salátát akarok enni. A ház mögötti földeken már beérett a galambegy. Abból lesz csak finom saláta. Ne viccelj! Elfelejtetted, hogy azok a földek a boszorkány tulajdonában vannak. Dehogy felejtettem el. Nem? Ha nem, akkor miért álmodozol róla? Én akkor is kívánom. És nem csak én, hanem ez a kisbaba is a hasamban. Ne túlozz! Nem teszem. De ha igazán szeretsz engem és leendő gyermekedet, akkor szedsz nekünk galambegy salátát. Azt már nem! Nyomorult! Fogalmat sincs róla, mi történne velem, ha elkapna a boszorkány. Semmi a világon, nem kap el. Különben sem látta őt még soha senki. Akkor sem szedek. Úgy kívánom! Annyira szeretnék egy kis salátát enni, a galambegy a legjobb! Ugye már nem is szeret? Ha nem eszem galambegy salátát, majdnem biztos, hogy meghalok! És ha én meghalok, akkor meghal a kisbaba is a hasamban! Csak egy bagoly. Félelmetesek ezek a földek. Tényleg felséges? Hát csak egyed. De még egyszer ne kérd, hogy szedjek. Rendben, soha. Mi van veled? Olyan sápat vagy. Én tudod... Úgy érzed, eljött a szülés ideje? Nem az a baj. Csak úgy szeretnék... Hogy? Mit mondtál? Csak az, hogy galambegyre vágyom. Na, várj csak. Drágám, hidd el, nem élem túl, ha nem ehetem. De azt mondtad... Az lehet, most viszont úgy értem, belepusztulok a babával együtt, ha nem ehetem. Értem, várjuk meg az éjjel. Jó. Jó, ezek a saláták aztán mélyen gyökereznek. Oh,
Szóval lopni akartál a galambet salátámból. Könyörgöm, bocsáss meg! Nem, nem bocsátok meg. Sőt, megbüntetlek, mint minden tolvajt, aki hozzá mer nyúlni a tulajdonomhoz. Megbüntet? Meg mondjuk átváltoztatnak állattá. Ne, értsd meg, nem volt más választásom. Az a megveszekedett asszony egész nap bámulja a földjeidet és állítja, meghal, ha nem ehet a salátádból. Szóval azt mondod, nem te tehetsz róla, hanem ő? Így van, nem akartam én lopni, de az asszony szinte követelte. Rendben. Ha igazad beszélsz, akkor tessék, szedj, amennyit csak akarsz. Ó, komolyan? Persze. Köszönöm. Cserébe viszont tegyél nekem egy ígéretet. Milyen ígéretet? Miután asszonyod megszült a gyermekét, add nekem a kicsit. Nálam igazán boldog lesz. Jobban fogok bánni vele, mint az anyja. De hát te... Ha nem ígéred meg, akkor menten kutyává változtatlak. Íme! Ne! Megígérem, hát persze. Jól van, szedd csak amennyit akarsz. Mondd! Cseppet sem aggódsz a boszorkánynak tett ígéretem miatt. Cseppet sem? Ki olyan bolond, hogy megtart egy ilyen ígéretet? Ez finom volt. Hát nem tudom, én félek. Sose félj, gyönyörű kis babánk lesz. És megszületett a gyermek. Egy gyönyörű, szép kislány. Jó kislány, szép kislány. Kérlek, add ide! Ringatni kell, különben nem hagyja abba. Látod, teljesen fölöslegesen aggódtál. Már egy hét is eltelt, hogy megszületett. De lám, nem jelentkezett a boszorkány. Nem. Csak engem akartál megijeszteni. Talán igazad van. Mi baja már megint? Semmi, mindjárt abba hagyja. Nem hallottad? Valaki kopog. Nem hallottam semmit. Tényleg? Nem, az nem lehet. Csak az egyik szomszéd le. Nézd meg ki az. Megyek. Senki, csak képzelődtem. Gyönyörű kislány! Ne! Ahogy megegyeztünk, már is magammal viszem. Nem teheted! Ne! Istenem! Nálam remek sora lesz a lánynak. Egyik őtöknek sem kell miatt aggódni. Ráadásul lesznek még gyerekeitek utána is. És akkor elfelejtitek ezt a kislányt. A kovács és felesége sokáig siratta a kislányt. Vigasztalhatatlanok voltak. Míg nem egy szép napon újabb gyermekük született, aztán még egy, sőt még egy harmadik is. Egy idő után, pontosan úgy, ahogy a boszorkány megjósolta, már nem is emlékeztek arra az első kislányra. Eltelt 16 év, és a kislányból gyönyörű, ifjú hölgy lett. Mostohája gondosan nevelte, persze a maga boszorkány módján. Galambegy! Galambegy! Galambegy, engedd le a hajad! Látom, jó kislány vagy.
A boszorkány azt akarta, hogy Galambegy soha senkivel ne találkozzék, kivéve persze őt magát. Ezért bezárt egy óriási toronyba, ahova rajta kívül senki nem juthatott be. Kérlek, játszd el nekem újra azt a dalt. Mi van veled? Tudod, annyi mindent szeretnék kérdezni tőled. Rajta, akkor hát ma beszélgetünk. Mit akartál kérdezni? Én a te gyereked vagyok. Megint ezen töröd a fejed? Hiszen annyiszor elmondtam már. Én neveltelek föl, de nem én vagyok az anyád. Akkor ki az én anyám? Nem tudom. Miért neveltél fel akkor? Mondd el! Mert vágytam egy kislányra, aki olyan lesz, amilyenné nevelem. Ugye, én mindig engedelmeskedtem neked. Igen, ez idáig jó gyermek voltál, és remélem, az is maradt. Persze. Mondd! Mi bajod? Mondd, én mindig ebben a toronyban fogok élni, mindig. Hát persze, csak nem vagy magányos, hiszen én minden nap meglátogatlak. Igen. Egy szép napon a királyfia eltévedt az erdőben, és váratlanul megpillantotta az égbe nyúló toronyot. Oh. Oh. Milyen gyönyörű muzsika! Itt egy ajtó. Vajon ki hárfázik ilyen szépen? Ó, ha csak egy pillanatra láthatnám. A herceg egyre nagyobb gyönyörűséggel hallgatta a hárfa zenéjét. És a herceg ezentúl minden nap kilovagolt, hogy része legyen a muzsika csodájában. Galambegy, már felhúzhatod a hajad! Galambegy! Galambegy, engedd le a hajad! Ó, szegénykém, biztosan elfelejtett valamit. Ó, kérlek, bocsáss meg! Ne ijedj meg, ifjú hölgy! Hát te ki vagy? Én vagyok a királyfi. Tudod, a torony aljából hallgatta minden nap a gyönyörű hárfaszót. Ilyen szép muzsikát még sohasem hallottam. Így hát meg kellett tudnom, hogy ki játszik. De aztán képtelen voltam megtalálni a bejáratot, így a kívánságom nem teljesülhetett. Ma viszont láttam azt az idős hölgyet, ahogy a hajfonatodon mászik fel. És bár tudtam, hogy nem illő, az ő hangján szóltam hozzád. Érted? Én meg úgy meglepődtem, hiszen életemben először láttam férfit. Hogy? De hát mégis ki vagy te? Magamról semmit nem tudok. Csak azt, hogy ez a boszorkány nevelt föl. De a neved az tényleg Galambegy? Igen, így hív az öregasszony. Galambegy? Galambegy, Galambegy. De mondd csak, azt csak tudod, hogy te magad olyan szép vagy, mint a hárfád zenéje. Tényleg szép vagyok? Gyönyörű. Sőt, te vagy a legszebb ifjú hölgy az egész világon. Ó. Galambegy, egész életemben egy ilyen lányt kerestem.
mindegy is beleszeretett a szép királyfiba, és elhatározták, hogy egyszer majd összeházasodnak. De addig is a herceg minden este eljött a toronyba, és csak napkeltével tért haza. Mostantól kezdve hozz nekem minden nap egy selyem szálat. Én majd létrát fonok, azon lemászunk, és meg sem állunk a váradig, így lesz. Légy nagyon óvatos, meg ne lássa a boszorkány. Ne félj, jól elrejtem majd egy biztos helyre. Ha kész lesz, akkor úgy eltűnünk, hogy a vénasszony bottal ütheti a nyomunkat. Ha viszont rájön, akkor szörnyű sors vár ránk. Jaj, ne! Felkelt a nap! Igyekezz, ha nem sietsz, még itt talál! Sietek! Ezt nem tűröm! Szemérmetlen leány! Elzártalak a világtól, hogy rajtam kívül ne láss senkit, és lám, te kijátszottál! Becsaptál! Galambegy! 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 Oh, a mennyasszonyod már nincs itt. Micsoda? Hol van Galambegy? Hol van? Galambegy, Galambegy. Nagy kár, de lehet, hogy már a világon sincs. Mi? Mit mondtál? Az az ostoba lány becsapott. De te sem fogod megtalálni. Hová küldted Galambegyet? Hová rejtetted? Hová, mi? Egy biztos, soha többé nem láthatod őt. Tehát megölted? Az sem kizárt. Ó, hogy tehetted, mondd! Ó, ezt nem élem túl! Nem, nem, nem! Tűnjél! Elrejtettem Galambegyet egy távoli helyre. Ha egész életedet rászánod, akkor sem találod meg. Főként vakon. De igenis megtalálom. A vakherceg nem tért vissza a várába, hanem felkerekedett, hogy megtalálja Galambegyet. Teltek, múltak az évek, és ő csak kereste, kereste. Galambegy! Nézd, anya, találtam húrnak valót. Ó, ez csodálatos. Ezzel talán újra játszhatom a hárfámon. Siess, azt a régi dalt! Ó, halljuk csak! Milyen gyönyörű dallam! Tudod, az anyám hárfázik. És hogy hívják az anyádat? Galambegy. Galambegy? Galambegy! Galambegy! Végre megtaláltalak!
galambegy. Hercegem. Ó. Hát végre megvagy. Mi történt a szemeddel? Az a gonosz boszorkány megvakított. Látok! Újra látok! Látom az arcodat! Tényleg? Akkor nézd meg ezt a kisfiút. Én fiam! Igen, a te kisfiad. A mi kisfiú. Ó, ez csodálatos. Nehéz idők lehetnek mögöttetek. És a herceg feleségével és kisfiával együtt visszatért országába, ahol annyi hosszú év után nagy-nagy örömmel fogadták. És ma is boldogan élnek, ha meg nem haltak. Közreműködtek Balázsi Gyula, Felföldi László, Dudás Eszter, Zsolnai Júlia, Kökényesi Gábor, Bodor Palkó Pál, Paulovics János, Scheffer Ágnes, Kozári Zita, Gyevát Ottó, Kovács Zoltán. Magyar szöveg Szilárd Gabriella és Kálmán Judit. Hangmérnök Traub Gyula. Szinkronrendező Vász Zsuzsanna. A szinkront a Tower Video megbízásából, a Demier Stúdió közreműködésével az Optima GMK készítette.